Tévedések testközelben! A Mahung eset. A mai alkalommal visszacsempészünk magunkat a századforduló környékére, és megmutatunk valamit, ami a közeljövőben nagy érdeklődésre tarthat számot. Itt állunk Budapest egyik legismertebb kézműves sörözője előtt, ahol a felújítások során egy különös leletre bukkant a Mahung biokocsma csapata. Számottevő különbség mutatkozik abban, hogy egy leletre mikor és hol bukkanunk rá, mint például most is. A tárgy lényegi atmoszférája a téridő kontinúum szerepében betöltött feladat. Nézzük meg. Ez. Láthatóan nagyon régi, nagyon rozsdás. A lényeg, hogy ne menjen rá víz. Egy kicsi ráment, de tulajdonképpen itt sem tudjuk, hogy mi ez, de hamarosan nyitunk. Tényleg. Készült az Értelmetlen Kutatások Minisztériumának támogatásával. Látod, Tibi? Ezzel nyertem talajtornát. 2-szer.